maga a páciensi életút, meg a páciens szerzésnek a módja egyre inkább social first, tehát, hogy social médiában felkelteni a figyelmet. Ha megfelelően van használva önazonosan, akkor azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem bohóckodás, hanem igazán minőségi munka tud lenni, amiből a rendelő is profitál, meg szerencsés esetben a választott influencer is. Hogy a bőrápolás Puzsér Róbertje vagyok, de én rólam sem szeretem, ha mondják, hogy na ő is ebbe beleállt, ide beállt ő is a sorba, igen, és ez nekem sem jó. 20-30% közötti kezeléskezdés van egy nyílt nap után, ami azt gondolom, hogy azért egy nagyon jó szám, és azt számoltuk mi ki, hogy olyan 20 000 forint körül jön ki egy páciens a nap végén. Én magam részéről mondjuk egy 5-10 évet még ebben látok, mert mindig jönnek új lehetőségek, amivel tudok azonosulni. Sziasztok, ez itt a Medicast Podcast, ahol hónapról hónapra átbeszéljük az egészségügyi marketing különböző aspektusait. Ezzel is segítséget nyújtva nektek abban, hogy a marketing mixből, a marketing teljes eszköztárából melyik elemet hogyan tudjátok jól használni az egészségügyben. A mai témánk az influencer marketing, és már itt is vannak a vendégeim. Szeretettel köszöntelek titeket, Szabó Dóri, akit nagyon sokan csak okos szépségként ismernek. Itt van velünk dr. Orosz Orsi, a Citydent fogszabályozó szakorvosa, moderátor társam Kovács Rápolti Dius, aki a Medigrónak a projektmenedzsere, én pedig Polgári Edit vagyok, a Medigró társtulajdonosa és operatív vezetője. Influencer marketing a mai témánk, és ugye kifejezetten az egészségügyben. Maga ez az influencer piac rengeteget fejlődött az elmúlt 5-6 évben Magyarországon, körülbelül ez az intervallum, amikor ez így nagyot robbant, de mégis azt lehet tapasztalni, hogy az elsősorban termékpiacon van leginkább jelen, a szolgáltatásokban, illetve még Magyarországon az egészségügyi szolgáltatásokban kevésbé tapasztalható, hogy orvosok, klinikák, influencerekkel is dolgoznak. Úgyhogy ezért is lesz nagyon izgalmas ez a mai téma, mert Orsi, szeretném, hogy megválaszoljunk majd olyan kérdéseket veled, hogy orvosként miként érdemes ebbe belevágni, hogyan érdemes influencert választani. Dóri, a részedről nagyon kíváncsiak leszünk arra, hogy egy influencert mi motivál, egy influencert mi befolyásol abban, hogy milyen partnerrel kezd el együtt dolgozni, hogyan lehet hitelesnek maradni, és majd próbálunk számadatokat is hozni a Diussal azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet mindezt mérhetővé tenni, hiszen a nap végén a marketinget mégis azért csináljuk, hogy ebből pácienseink legyenek. Orsi, a Citydenttel körülbelül 1 éve dolgozunk influencerekkel, és magukat a hirdetéseket pedig már több éve kezeljük, és pont azért jutottunk erre a döntésre, hogy próbáljunk meg egy influencer együttműködést is, mert tapasztalható, hogy a páciensszerzés azért évről évre egyre többbe kerül, illetve pont azok a páciensek, akiket te szeretnél megszólítani, akiknek fogszabályozásra, ezen belül is egy pici szegmens, tehát láthatatlan fogszabályozásra van szükségük, azok igenis nagyon aktíven jelen vannak közösségi médiában, és maga a páciensi életút, meg a páciens szerzésnek a módja egyre inkább social first, tehát hogy social médiában felkelteni a figyelmet. Beszélsz nekünk egy picit arról, hogy miért, tehát egyáltalán hogy érett meg benned a gondolat több mint 1 évvel ezelőtt, hogy akkor kezdjünk el dolgozni az első influencerrel, és hogy akkor mi alapján történt a választásod? Ahogy te is említetted, szerintem tényleg egyre nehezebb a pácienseket megszólítani. Nagy a zaj a piacon, ha lehet így fogalmazni, és mindenki próbál új lehetőségeket, meg módokat találni arra, hogy mégis hogyan lehet azt az adott korosztályt, azt a réteget, akire nekünk szükségünk van megszólítani. Nyilvánvalóan mi is próbálkoztunk előtte mindenféle módszerekkel. Nagyon sok hirdetésünk volt. Így van, hirdetések, Facebook hirdetések, kampányok, mindenféle, de valahogy azt tapasztaltuk, hogy nem igazán kellően hatékonyan ért célt ez a fajta marketing. Én már szerintem 5+ éve regisztrálva vagyok az Instagramra, sok mindenkit követek, nyilvánvalóan sok influencert követek, és majd erre Dóri válaszol, hogy mióta lett ez tendencia, hogy az influencerek mint hirdetőfelület tudnak működni.
Dóri, te 2020 óta vagy aktív influencer, kérlek mindenben javíts ki, hogyha bármit Jó, igen, 2020 január, igen. Igen, 2020 januárban volt az első posztod, egyébként nehéz is volt most visszamennem az Instán a galeridnak a legaljára, de 2020 január az első poszt, és ugye a skinfluencer területnek vagy egy meghatározó szereplője itt Magyarországon, és olvastam egy cikket abból az évből, 2020-ból a FAMCafé oldalán, ahol a bőrápolás Puzsér Róbertjeként emlegetnek téged. Igen, ez azóta is megmaradt. Ez azóta is megmaradt, ez a jelző. Tehát magában a bőrápolásban nyilván hatalmas tapasztalatod van, te erről beszélsz nap mint nap a posztjaidban. Mi a közöd a fogszabályozáshoz? Őszinte leszek, nem igazán van közöm a fogszabályzáshoz, abból a szempontból, hogy én ülök itt. Amikor felkerestetek, az volt a vicces, hogy előtte pár héttel én kaptam egy megkeresést egy teljesen más klinikától fogszabályozásra, de az e-mail ilyen 2-3 mondat volt csak. Szia, láttunk a social médiában, szeretnénk felajánlani neked egy fogszabályozós lehetőséget, és valójában az az oka, hogy itt ülök veletek, hogy én szeretek eredeti dolgokat elfogadni, tehát ez mondjuk nem egy eredeti Invisalign-os láthatatlan fogszabályozó volt, tehát én ezt vissza is utasítottam, hogy én nem értek ehhez, én nem vagyok szakember ebben, de nem szeretnék olyan láthatatlan fogszabályozót, ami például nem az Invisalign. És én csak itt emiatt visszautasítottam, meg akkor nem is éreztem magam olyan paszban pszichésen, hogy folyamatosan följárjak emiatt Pestre, és ugye aztán Orsi említett, hogy emiatt azért nem kell heti szinten fent lennem mondjuk Budapesten, tehát utána pár héttel lett, hogy 1 hónap vagy másfél volt, hogy a Citizen felkeresett ezzel a lehetőséggel, akkor már így jobban átgondoltam, és már úgy éreztem, hogy akkor lehet, hogy meg tudjuk oldani ezt az alsó fogsoros problémámat, mert akkor én még csak ezt véltem felfedezni, így főleg a videókban. Orsi, majd kijön többször a beszélgetés során, hogy nagyon sokszor te javasolsz egyébként influencert, hogy kit keressünk meg, és utána nyilván mi ezt letárgyaljuk, meg megbeszéljük a kereteit az egésznek. Egy picit mesélsz arról, hogy te ezzel a szemmel nézed az influencereket, vagy hogy szokott jönni ez a gondolat, hogy na, vele jó lenne együtt dolgozni? Szoktam ezzel a szemmel figyelni őket. Dóri esetében, te neki aktív követője voltál. Igen, a Dórit már elég régóta követem, bőrápolás témakör kapcsán, de amikor a lehetséges, potenciális együttműködő partnereket keresgéltem, akkor nyilván az is számított, hogy milyen követőtáborral rendelkezik, milyen korosztályt tudnánk rajta keresztül megszólítani, hogy a lehető legrelevánsabb legyen nekünk. Egyébként a kollégákon, akár a Citizen csapatán belül azt veszem észre, hogy még mindig nagyon idegenkednek az influencer marketingnek a használatától, pedig ha megfelelően van használva önazonosan, akkor azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem bohóckodás, hanem igazán minőségi munka tud lenni, amiből a rendelő is profitál, meg szerencsés esetben a választott influencer is. Úgyhogy én egyébként csak biztatni tudnék erre mindenkit, hogy vágjon bele. Fontos, hogy azért körbejárjuk, hogy kit választunk, pont ezen okokból kifolyólag, amivel a rendelő is tud azonosulni, az orvos is tud azonosulni. Biztos, hogy szükség van egyfajta kémiára orvos és páciens között. Igen. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon szerencsések vagyunk a Dórival, amit az elején... Én is így gondolom. amit az elején ugye nem tudhattunk feltétlen. Ez egy szerencsés választás is volt, vagy egy szerencsés véletlen, de nagyon-nagyon örülünk, hogy sikerült így találkoznunk. Én nagyon féltem az elején. Én például ugye nem tudom elképzelni, vagyis hát nem tudtam régebben elképzelni, hogyha egy ilyen témáról elkezdek beszélni az oldalon, pláne reklám hashtaggel, mert ugye ezeket meg kell jelölni, akkor mégis milyen visszhangja lesz ennek, vagy lesz-e egyáltalán visszhangja, most negatív, vagy pozitív, vagy kapok-e majd olyan kommentet, hogy te őrült, mit csinálsz itt, hogy nem krémekről beszélsz például. Tehát nekem is egy nagyon fontos visszajelzés volt az a Orsitól is, meg a klinikától is, hogy kiment az első videó, és voltak érdeklődők, és
hogy jó számban voltak érdeklődők, tehát ez nekem is egy nagyon jó visszacsatolás, mert amikor kirakok egy krémet, mondjuk a fenekemen lévő pattanásokra, akkor értelemszerűen nagyon sok embert fog érdekelni, és bemennek a drogériába és megveszik, de ugye nekem semmilyen ilyen fogászati, tényleg inkább ilyen egészségügyes együttműködésem még nem volt. Az olyan szolgáltatások, mint a bőrápolásos arckezelés, smart aging, stb. Olyan volt. Tehát ott látom, hogy az emberek ugye mégis érdeklődnek, de itt azért az emberek szájában turkálunk. Tehát szerintem ez egy nehéz téma, és én is úgy vagyok ezzel, ahogy Orsi említett, hogy nagyon örülök, hogy így egymásra találtunk, és hogy tényleg megvan ez a kémia. Dius, ezzel kapcsolatban te fogalmaztál meg egyébként egy nagyon értékes gondolatot, hogy miért nem kell félni attól az egészségügyben sem, hogy influencerekkel együtt dolgozzunk, még ha akkor is, hogy ahogy mondtad, Dóri, hogy ez nem feltétlenül a te területed volt. De hogy mit mondtál, hogy miért jó ez minden esetben? Szerintem az egészségügy mindenkinek a területe, tehát ez mindenkit érint, fogorvoshoz, orvoshoz, bármilyen egészségügyi létesítmény mindenki jár, tehát hogy ráadásul szerintem a Dórinak a követőbázisa ugye nyitott az ilyen szépészeti dolgokra, szóval igen, az ez még azért nagyon különösen. igaz, igen, ezt én is a párommal átvitattam otthon, mikor így már belefolytunk így az együttműködésbe, nekem is olyankor van egy úgymond gyomoridegem, amikor készítem azt a videót, hogy mégis milyen beállítottságú videó legyen, nem bohóckodhatok, de mégis az elején a pár másodperc nagyon fontos, hogy megfogjuk ugye a nézőt, tehát párom mindig azzal nyugtatott, és amúgy tökre igaza van, hogy szoftverfejlesztőként is tökre igaza van, hogy azért a fogaink, meg a mosolyunk, stb. Ez mégis egy beauty szféra valójában, tehát hogy ezzel aztán így megnyugodtam, és így gond nélkül elkészítettem a videót. Meg tényleg nincs olyan, hogy valakit nem érint egy fogorvosi kezelés, igen. Mert a szoftverfejlesztőt is érint. Igen, pontosan. És az ő követőit is érinteni, hogyha ő ezzel foglalatoskodik. Igen. Igen, és itt szerintem Orsi nagyon jó gondolatokat mondtál azzal kapcsolatban, hogy igen, megnézd, egyrészt követted az illetőt, tehát már tudtál vele kapcsolódni, meg már volt egy ilyen előzetes gondolat a fejedben, hogy akkor milyen lehet vele együtt dolgozni. Mert nagyon sok olyan ügyfél van, akik mondjuk kevésbé aktívak közösségi médiában, nyitottak a javaslatunkra, hogy akkor dolgozzunk egy influencerrel együtt, mi küldünk is nekik javaslatot, de így nagyon nehéz dönteni. Tehát úgy, hogy nem követed, nem tudod ki ő. Most azzal, hogy átnézed az ő mondjuk elmúlt 30 posztját, sokkal nehezebben kapsz benyomást, mint hogyha már tényleg követed 2 éve, tudod, hogy mikor született gyereke, tudod, hogy milyen problémái voltak, láttad őt a legtoppabb állapotban is, meg akkor is, amikor csak spontán bejelentkezett, ami ugye gyakran el is tűnik a feedből, és később nem fogod tudni megjeleníteni, és ha már 1-2 ilyenre vissza tudsz utalni a beszélgetés során, az első találkozáskor, szerintem olyan jó kapcsolódási pontok alakulhatnak ki, hogy valójában azok határozzák meg azt, hogy az adott influencerrel való együttműködés hatékony lesz-e vagy sem. Szerintem ez a láthatatlan bizalom, ami például titeket itt tök jól összekötött, hogy az Orsi csomó mindent tudott a Dóriról, ami a Dórinak is egy ilyen nagyon biztonságos érzését tette, a fogorvosi széket pedig ugye az egy félelmetes szék, tehát, de úgy tudtál beülni, hogy az Orsitól már érezted a háttértudást, amit egyébként nyilván még egy utcára betévedt paciens sem tud feltétlenül rögtön kialakítani. Kialakul ez, azt gondolom, hogy a kezelések során, de ott abban a pillanatban szerintem ez így nagyon jó kezdés ebben a helyzetben. És Dóri, még segítesz egy picit abban, hogy amikor te választasz egy partnert, ugye itt mondtál egy példát arra, hogy már megkeresett egy fogászadót, maga a brand nem volt annyira bizalomkeltő számodra, de van még bármi más, ami alapján döntesz, mert ugye nagyon gyakran kering az a tévhit, hogy igen, az influencerek a lelküket is eladják, teljesen mindegy, csak adj nekik jó sok pénzt, meg ingyen kezelés, meg stb. Én nem hiszek ebben. Én azt gondolom, hogy ha jó influencert választunk, akkor ő is tesz egyfajta minőségi elvárást, vagy ő is támaszt egyfajta minőségi elvárást a partnerrel szemben, hogy erről mondasz pár dolgot, hogy például neked mik a szempontjaid akkor, amikor bármilyen felkeresést kapsz, és leginkább most arról beszélj, amikor nem beauty területről. Első körben visszacsatolnék arra, amit említettél, ugye általában kering az influencerekről egy olyan tévhit, hogy ugye eladjuk a lelkünket minden pénzért. Én mindig mindig megemlítem azt a mondatot, hogyha az összes megkeresést elfogadnám, akkor nem lenne elég egy hónapban 30 nap, hanem 500 nap kéne, mert ugye egy nap egy videó, egy együttműködést tud kimenni, és lehet, hogy nem itt ülnék jelenleg. Tehát, hogy ez egy nagyon nehéz téma, és ez egy nagyon kicsit ilyen elszigeteltebb része szerintem így a munkaköröknek, tehát aki nincs benne, azt tényleg nem tudja elképzelni, hogy napi hány megkereséses e-mail jön, amivel nem tudok mit kezdeni.
tehát WC papírtól kezdve, tehát nem tudok mit Aha. mondani, és ami a választásaimat illeti, nekem például nagyon fontos az, és most lehet, hogy kicsit degradáló lesz, amit mondok, de nem tudom szebben megfogalmazni, hogyha én például lehorgonyozok egy partner mellett, és például tényleg csak még most kezdünk el beszélgetni erről, összehozni az első videót, hogy legyen, mit csináljak. Nekem fontos, hogy úgy horgonyozzak le, hogy azt ne lássam az összes celebnél. Tehát például régebben, amikor voltak ilyen otthoni fogfehérítős, minden, és a világ összes magyarországi celebje, influencer is azt reklámozta, tehát nem lett volna az a pénz, amiért mondjuk én beállok. Tehát nekem fontos egy ilyen a másik fél részéről is egy ilyen lehorgonyzás, hogy ne lássam minden második embernél ott például azt a terméket, vagy azt a szolgáltatást, ha már ugye ilyen egészségügyi szolgáltatásról beszélünk. Tehát én első körben ez alapján is döntök. Ugye második körben meg ott van az, hogy releváns-e számomra, tényleg kell-e fogszabályzásra szorul-e a fogsorom például, de tényleg inkább olyanokat szeretek választani, ami picit ilyen egyedi. Ami nincs mindenhol ott. És mik voltak az első benyomásaid, vagy hogy szerezted az első benyomásokat a Citydentről? Most arra akarok titokban utalni, főleg a fogorvosoknak nagyon fontos a social media szerintem, mert nyilván onnan Igen, mit csekkoltál, Igen. amikor az első e-mailt kaptad tőlünk? Igen, hát én először megnéztem azt, hogy mondjuk hol van Budapesten, ez mondjuk csak az én paranoiám, mert ugye én Kalocsáról jövök. Szerintem az, hogy így a városközponton van, nekem nagy segítség, hogy nem kell 15-ször átszállnom, miután feljövök Kalocsáról, tehát ez mondjuk egy nagy segítség volt. Aztán pedig tényleg azt néztem meg, hogyha beírom mondjuk Instagramra, hogy Citydent, akkor mennyi influencer együttműködés folyik. Nem tudom, láttam volna ott, 8-10 különböző celebet, akkor valószínűleg azt mondom, hogy nem, mert nem fog tudni azzal azonosulni, hogy az a stílus is jó, de az én stílusom meg egy teljesen más stílus, oké, hogy a bőrápolás Puzsér Róbertje vagyok, de én rólam sem szeretem, ha mondják, hogy na ő is ebbe beleállt, ide beállt ő is a sorba, igen, és ez nekem sem jó, tehát én ezeket néztem meg, és mondjuk még ha visszakanyarodok arra a részére, amit így a beszélgetés kezdetekor a legelején mondtál, vagy említettetek, hogy mennyire nehéz pácienst fogni, ugye, és ahhoz, hogyha nincs influencer együttműködés, csak mondjuk futtatunk egy videós vagy egy fotós hirdetést, ez tényleg nagyon nehéz, és én ezeket így meg szoktam nézni, mert ugye amint rátok keresek, egyből elkezdi a Meta is dobálni, és hogy milyen hangvétele van annak a hirdetésnek. Nekem mondjuk az is tökre fontos. Soha nem tartottam magam olyan embernek, aki például valamilyen beauty-s vagy egészségügyi szolgáltatást egy ilyen meta hirdetés alapján igénybe venne. Ez lehet, hogy amiatt van, mert nagyon átgondolt vagyok, vagy már túl paranoiás, nem tudom, de nagyon tetszett a megszólítás, ahogy amilyen szavakat használtak a hirdetésben, és szerintem sok embernek fontos ez, hogy mégis hogy szólítjuk meg azt a leendő pácienst. Köszönjük! Mit csináljuk egy pár? Ez nagyon jó. Összegyűjtöttünk pár pontot, amiket ilyen szkeptikusság és a szkepticizmusnak a felszámolására szeretnénk most átbeszélni, úgyhogy ebben segítsetek. Szerintem az első, ami mindenkiben felmerül, vagy hát így orvosokban, rendelő tulajdonosokban, hogy ez mégis hogy lesz mérhető. Ugye itt, hogy keretet adjunk az egésznek, mi magát a kampányt úgy csináltuk, a Dórival való együttműködés kampányát úgy csináltuk, pontosan a mérhetőség miatt, hogy specifikus nyílt napokat szerveztünk, és megkértünk téged arra, hogy a videóidat a felvezetés után már azt szerint készítsd el, hogy támogasd ezzel a mi nyílt napjainknak a megtöltését. Orsi, mondd el, Léci, hogy mit tartalmaz egy nyílt nap, mert az is nagyon sok kérdést felvet, úgyhogy arról is beszélünk. Igen? Jó. Igen. Alapvetően, hogyha egy bármilyen hétköznapon befáradt hozzánk egy paciens, és szeretne egy Invisalign egyéni tervet kapni, akkor ez 150 000 forintba szokott kerülni. Ez tartalmaz egy szkennelést, fotókészítését, egy 3D-dimenziós CT felvételt, illetve egy kifejezetten a fogszabályozáshoz szükséges másik röntgenfelvételt. A nyílt napnak a keretein belül pedig mindezt ingyen szoktuk elvégezni. Azt követően, hogy ez az első alkalom megtörténik, akkor jön a valódi munka része, mert azért egy fél óra hosszát paciensenként eltöltök azzal, hogy tényleg egyénre szabjam azt a tervet,
mivel akkor még nem tudom, hogy potenciálisan kiből lesz tényleges paciens, így én mindenkit ugyanolyan komolysággal tervezek meg, mint hogyha ő kifizette volna azt az összeget érte. Nyilvánvalóan ez tartalmazza azt, hogy lesznek olyan paciensek, akik végül nem választják a kezelést, tehát olyan, mintha ez kidobott munka lenne, de én erre úgy szoktam tekinteni, hogy én is folyamatosan tanulok, fejlődök, tehát ha foglalkozom mindenképpen komolyan minden esettel, akkor azon én is profitálok, akkor is, ha ő belőle végül akár nem lesz tényleges, megvalósult kezelés. Igen, itt nekünk a cél az elején az volt, hogy 10 páciens szerezzünk neked egy nyílt napra. Ezeket a pácienseket kb. Fél óránként osztottad be. Igen. És egy olyan 50%-os megtérülést állítottunk föl az elején célként, hogyha elmegy 10 páciens, abból 5 mondjuk elkezdje a kezelést. Most 8 szem közt vagyunk, és biztos felmerül másban is, hogy éri ez meg a Citizennek, hogyha 150 000 forintot ingyen ad. Tehát szerintem itt egy nagyon picit beszéljünk a szakmai motivációról is, hogy ugye neked Invisalign szempontjából fontos is volt, hogy bizonyos időközönként tényleg jöjjenek a páciensek, és tud teljesíteni azt a számot, amit neked el kell érni. Az Invisalign-ról szerintem fontos tudni, hogy ők ugye több mint 25 éve vannak a piacon. Mondhatjuk, hogy piacvezetők nem csak Amerikában, hanem világszerte. Én szoktam bátran mondani, hogy ők az eredeti, de amerikaiak. Tehát nagyon szeretik az orvosaikat motiváltan tartani, ami azt jelenti, hogy komoly target számokat kell bizony-bizony hoznunk ahhoz, hogy mi bizonyos kedvezményeket elérjünk, megtartsunk, tovább gördítsünk. Úgyhogy egy picit ez is volt egyébként a kiinduló pontunk évelején, hogy nektek volt egy nagy vállalásotok, és akkor leültünk, átbeszéltük, hogy oké, mi az éves célotok, és akkor ezt hogyan tudjuk a marketinggel támogatni, és ott bizony magas számot mondtatok, hogy mennyi pacienst kell negyed évente, és ezért gondoltuk azt, hogy jó lesz, hogyha nyílt napokat szervezünk, mert akkor egyrészt a Dórival való együttműködés is mérhető, másrészt ti is megkapjátok azt a mennyiségű pacienst, ami kell neked ahhoz, hogy negyed évente benne maradj abba a partnercsomagban, amit választottatok. És ugye itt jön az, hogy ha jól emlékszem, azt mondtad, hogy itt nektek volt bizonyos kedvezmény is magából a tervezésből, stb., és ezért tudtuk ezt a csomagot kikalkulálni, hogy ezt a paciensek ingyen meg tudják kapni. Így van. Nagyon nagy lelkű cég egyébként az Invisalign, de cserébe rengeteget vár rá. Szolgáltatásnál tényleg azért nehezebb influencerrel együtt dolgozni, mert honnan tudod, hogy amiatt jöttek be, ugye egy terméknél viszonylag könnyebb, de itt azáltal, hogy mi tényleg ezt így keretben tartottuk, nyílt napokat szerveztünk, és ugye a nyílt napokat nem is hirdettük meg máshogy, csak is Dórin keresztül, természetesen elő volt készítve megfelelően marketing szempontból, landing oldal volt hozzá készítve, események létrehozva, metában, stb., de hogy egyéb hirdetés nem volt, és segíts Dius, hogy akkor milyen számokat kaptunk. Ugye május elején volt, vagy kezdődött az együttműködésünk, ugye ott május elején volt egy nyílt napunk, amit még Dóri nélkül szerveztünk meg, viszont utána feltöltöttünk egyet május végére is a Dóri által, sőt nyitottunk még egy extra alkalmat is. A júniusban volt még 2 további nyílt napunk, és szeptemberben is hirdettünk 2, ami 3 lett a végén, mert akkor is akkora érdeklődés volt, hogy rögtön már emelni kellett a számot is. Ilyen 20-30% közötti kezeléskezdés van egy nyílt nap után, ami azt gondolom, hogy azért egy nagyon jó szám, és azt számoltuk mi ki, hogy olyan 20 000 forint körül jön ki egy paciens a nap végén, hogy annyiba került kvázi nekünk, aki elkezdte a kezeléseinket. Szerintem a másik ilyen nagy kérdés az orvosoknak, klinikatulajdonosoknak a fejében, hogy mennyire hiteles, amint ugye már picit így érintettünk is Dóri az előbb, hogy mennyire tud egy influencer hitelesen jelen lenni akár egy orvosnak a presztízsében, meg mondjuk a klinikának az életében. Erre vonatkozóan egyébként tudsz mondani valami támpontot azoknak, akik influencert keresnek, hogy mint ahogy te csekkoltad a partnert, elmondtad ezt a 3-4 szempontot, hogy mondjuk tényleg egy rendelő tulajdonos, mi az, amit nézem meg, mielőtt elkezd az influencerrel együtt dolgozni, főleg akkor, hogyha nem is tud róla sok mindent. Hát számomra, ugye nekem is idén debütált a saját márkám,
Tehát még ha ezzel a fejjel is gondolkodok, de most ezt így átvetítem tényleg erre a beauty és egészségügyi szférára, szerintem mellé baklövés olyan influencert mondjuk választani, aki minden héten másik klinikán jár valami miatt. Tehát lehet, hogy az egyik klinikán most szájfeltöltése van, a másik klinikán foghúzása, a harmadikon meg fogfehérítése van ugye ingyenesen barterben, ez nem lesz egy jó opció szerintem, mert annyi versenytársat megmutat barterben, vagy tényleg reklámként, hogy ez soha nem a jó útvonal szerintem. Az, hogy nem tudom, valaki 1 éve volt valamilyen kezelésen valahol, szerintem az már nem mérvadó, mert szerintem a követőink abszolút nem emlékeznek arra, hogy én múlt héten melyik hotelben voltam, mondjuk, ha kitettem róla egy képet, de az egy nagyon jó támpont lehet, ha valamilyen szinten egyedien tudunk abban a témában jelen lenni egy influencernél. Tehát nekem régebben voltak ilyen fogászati együttműködésem, de ott csak sztori ment ki, semmilyen posztot nem vállaltam. Ott egy fogfehérítésem volt régebben, tehát hogy nem igazán vág ide, hogy mondjuk feedben lenne, vagy hosszú távú együttműködés. Másodszorban én azt emelném ki, ami szerintem a partnernek, meg magának a tartalomgyártónak is nagyon fontos, hogy közösen kezdjenek el építgetni valamit, tehát ne az legyen, hogy megbeszélünk egy videót. Lemegy a videó, és akkor én is úgy fogok, most mi történik, és a követőim is sem fogják érteni, hogy mi történik. Tehát egy hosszabb távú, akár kevesebb költséggel hosszabb távú együttműködés sokkal jobb, mint egy nagy dolgot véghez vinni, és utána ott lezárjuk az egészet. Egyik félnek sem hiteles szerintem. És akkor neked segítség volt-e az, hogy ugye mi úgy szoktunk influencerekkel együttműködni, vagy az ügyfeleinket úgy segítjük az influencer együttműködésben, hogy mi mindent letárgyalunk az influencerrel, szerződést kötünk, stb. És mi tényleg szeretjük a kereteket nagyon lazán meghatározni abban a tekintetben, hogy ennyi videót kérünk. Mi a videókban ezekre a témákra gondoltunk. Ütemezés tekintetében ekkor és ekkor lenne szuper egy videó, de nyilván igazodunk ahhoz, hogy neked a kezelésed hogy történik. Ez segítség egy influencernek, hogyha ilyen támpontokat kap? Szerintem maximálisan, amit említesz, ugye, hogy lazán kötünk egy keretet, az mondjuk tök jó, az én sem tudnám tartani, meg szerintem a partner se, főleg egy fogszabályozással, hogy most június 12, meg nem tudom, augusztus 5, tehát ugye ilyet nem lehet tartani, de az, hogy látok egy keretet, hogy nem egy videóra számítotok tőlem, és akkor berobbanunk, aztán leégünk, és úgy ennyi volt, de az, hogy hosszabb távon látom, számítotok rám, én is be tudom tervezni úgy az életemet, hogy igen, ha valami problémám van, akkor Orsihoz megyek, és ugye együtt oldjuk, együttműködés keretein belül vagy nem, de ez nekem is nagy segítség volt, igen, hogy így láttam, hogy tudtam, hogy mit vártok el, és milyen keretek között. Orsi, egyébként még ennél a pontnál szerintem az orvosokban gyakran felmerül az, hogy de meg fog-e tudni szólalni azon a nyelven, ami nekem is megfelelő, és láttunk már influencer együttműködést elhasalni azért, mert túlságosan meg akarta mondani a megrendelő, nem tudom, szabad-e ilyet mondani, a megrendelő túlságosan meg akarta mondani, hogy mit mondjon az illető, és hiába próbáltunk segíteni, hogy ez így nem működik, mert erősítsetek, vagy cáfoljatok meg, hogy itt nagyon fontos, hogy az influencer a saját nyelvén tudjon megszólalni, viszont ha szakmailag kell segítség, most ugye lesz majd egy bölcsességfogas együttműködésünk, vagy van most például egy éjszakai sínes sincsere kampányunk, vagy van egy mini Invisalign kampányunk, amiben ugyancsak besegítettél, és akkor ott próbáltunk neked szakmailag támpontot adni, hogy amúgy ez miért fontos, meg így körülbelül milyen megközelítésben beszélj róla. Úgyhogy bocsánat, hosszú volt így a kérdésfeltevés, és Orsi abban segíts, hogy ebben te milyen szempontrendszert állítasz, hogy úgy fog-e tudni beszélni ez az illető, vagy elfogadod-e azt, hogyha emlékszem, Dorita, azt mondtad, hogy kapaszkodók, például az attachmentre. Tehát, hogy ilyet el tudsz engedni. Egy kicsit messzebbről indulnék, még azzal kapcsolatban, hogy szerintem orvosi vagy rendelői oldalról hogy érdemes influencert választani. Nyilvánvalóan az ő egyik mérőszámuk a követő bázisuknak a száma. De ez kicsit kettős, mert lehet valakinek őrült sok követője. Hogyha egyébként a tartalma ugye olyan stílusú, amivel mi nem tudunk azonosulni. Itt adjunk csak egy nagyon pici támpontot, Dóri, ha jól emlékszem, 105 000 követőd van Instán, és 104-105 igen, ott körül, és 15 000 körül TikTokon, 15 100, igen. Azt hiszem, annyi volt ma reggel. Azt nem tartom TikTokon. Olyan flagship. Fogunk még róla beszélni. Igen, tehát követőszám. Úgyhogy nyilvánvalóan a követőszám fontos, mert minél nagyobb a merítésünk, annál valószínűbb, hogy tudunk pacienseket bevonzani, de
bizonyos esetekben azt gondolom, hogy ez nem minden. Az, amit már korábban is beszéltünk, hogy én követtem a Dórit, volt egy úgymond személyes kapcsolódásom vele, láttam az ő korábbi tartalmait, én őt abszolút hitelesnek gondoltam, és sokáig amúgy nem jutott eszembe, hogy vele legyen a mi együttműködésünk, de amiket láttam, ahogy ő posztol, a stílusa, a minden, én azt abszolút közel éreztem magamhoz, és úgy gondolom, hogy a rendelőnek a stílusához is tud illeni. Biztos, hogy nagyon fontos, hogy adjunk neki szabad kezet, mert ez az ő munkája. Tehát, ő adja hozzá az arcát. Így van, ő adja hozzá az arcát. A posztjainak a felépítését, a stílusát, azt láttuk. Azt gondoltam, hogy az biztos, hogy illeni fog hozzánk, de ő sem mondja meg nekem, hogy én hogy szabályozzam az ő fogait. Én se szeretném neki megmondani, hogy ő a saját tartalmait, amihez ő, ahogy említettük, az arcát adja. Tehát én azt gondolom, hogy a szabad kezet adni nagyon laza keretek között a jó irány. A szakmai részekben szerintem jól tudtunk együtt dolgozni, tehát még az se baj egyébként, ha kapaszkodónak hívjuk az attachmentet. Mert a követők nagy része is kapaszkodónak fogja hívni, tehát... ezen maradt fent. Így van, tehát ezt én nem gondolom szarvasibának. Mindig megkaptuk ugye előre a videókat, hogy át tudjuk szakmai szempontból nézni, de Dóri szerintem ezeket kiváltva abszolválta, és alig volt belejavítani való. Az biztos, hogy alapvető fontosságú, hogy ő önmaga tudjon maradni, mert akkor fogja tudni ezt hitelesen átadni, és még a legelejére visszacsatolva szerintem azért nem gond, hogy te a beauty témában mozogsz, mert amúgy nem akartál szakmailag kommunikálni a fogszabályozásról. Egyedül a felhasználói élményt akartad átadni. Teljesen életszerűen szerettem volna, mert ugye átlagembernek is, ugye nem tartalomgyártónak is lehet fogszabályozója, tehát nekem ezért is volt fontos, hogy mondjuk ne attachments legyen, kapaszkodó, hogy értsék az emberek, hogy az azért kell oda tenni, és sokaknak kényelmet, hogy kapaszkodik, de egy idő után úgyis ugye csiszolódik belőle valamennyi. Tehát, hogy amúgy én nagyon sok visszajelzést kaptam ugye üzenetben is, amit így senki nem lát, csak ugye én, hogy tökre érthető volt, ő már nagyon régóta szemezett vele, és ugye én is így voltam, mert nekem régen egy egyetemi csoporttársamnak volt ilyen fogszabályozás, és én teljesen elaléltam konkrétan. Oké, neki tényleg keresztbe, kulcsba voltak a fogai, tehát az egy más szint volt, mint mondjuk nekem, de amit hát az Invisalign ugye végre vitt a fogsorával, az számomra bámulatos volt, tehát, hogy én nagyon kíváncsi voltam amúgy, és az egyik videóban még az elején említem is, vagy lehet, hogy a leírásban, hogy nekem ez egy nagy élmény most, hogy ezt így kipróbálhatom, és ezzel rakhatjuk rendbe a fogsoromat, mert tényleg 10 éve érdekel, hogy ez mégis hogy működik. És ezzel élni, ugye? Például egy budapesti rendelőnek budapesti influencer kell, vagy lehet bárki, ugye a te esetedben is beszélünk most, vagy egy tárgyalás alatt van egy vidéki influencerrel való együttműködés, egy budapestivel való együttműködés, de hogy mi mindig azt látjuk a diussal meg a lányoknál a Medigron belül, hogy valójában nincs már ilyen földrajzi korlátozottság. Nem tudom, Dóri, ezzel kapcsolatban te mit tapasztalsz, főleg megrendelői rész, hogy ez felmerül-e még? Hát szerintem itt nem is az a fontos, hogy maga az influencer honnan jön, jöhetnék Hamburgból is, hanem hogy az oldalamnak az eloszlása honnan követnek, és ugye én megnézem az elemzési adatokat, nekem Budapest értelemszerűen a legtöbb ember, azt mondom, hogy ott van Debrecen, Szeged, mondjuk, Szlovákiából is vannak, meg mindenhonnan, ahol magyar ajkúak éppen külföldön laknak, de Budapest dominál így 100%-osan a követőim között. Ezzel kapcsolatban van bármi gondolatod, hogy miért van az, hogy bárkit nézünk, egyébként vidékieket, és hogy mindenkinek inkább budapesti a követőbázisa, holott maga ez a digitalizáció, meg a közösségi média azért ma már mindenkit érint. Szerintem ez inkább ahhoz van közé, így földrajzilag a lakosság sűrűséghez. Szerintem, semmi egyéb. Aha. Említetted a követőszámot, Orsi. Ez is egy ilyen fontos szkeptikus pont, ami felmerül az ügyfelek részéről, hogy például volt, hogy kiajánlottunk ilyen 25-30 ezer követőszámmal rendelkező influencer, és volt ügyfél, aki mondta, hogy 100 000 alatt nem érdemes. És mondtad, Orsi, hogy ez változó, mert nyilván minél több a követő, annál jobb, de például nálad, Dóri, volt-e tapasztalható
mert gondolom te is méred a együttműködéseidnek a hatékonyságát, hogy tényleg nagyon egyenes arányban van ez a követőidnek a számával, hogy mennyire... Mondjuk a videók megtekintése? Például, igen. Hát jelenleg, hogy ugye az elmúlt időszakban brutálisan megváltozott mondjuk az Instagramnak az algoritmusa, tehát amikor én egy videót kiteszek, és nem tudom, tényleg van rajta 70-80 vagy 100 000 megtekintés, ott fele-fele arányt látunk, tehát annak az 50%-a az én követőm, 50 viszont olyan, aki nem követ. Ugyanis az Instagramnak mostanában az új algoritmusa, hogy minél inkább ösztönzik a tartalmakat, nem követőknek kidobni, és emiatt is vagyok úgy mindig brutálisan ideges, mert közel 6 év alatt összeszed az ennyi embert konkrétan egy tartalomgyártó, és nem mutatja meg a saját követőimnek, hanem hogy jöjjenek újabb, akik lehet, hogy bár nem fognak annyira rezonálni velem, mert régebben ugye én a Covid időszakban kezdtem el az egészet, mindenki bekuckózva otthon, egy teával, forró csokival, belelendülve a könyvébe, vagy bármi social media, ugye mindenki akkor így többet internetezett, szerintem ez teljesen normális, és én akkor rezonáltam tényleg nagyot. Én nagyon megmondó ember voltam akkor, azóta kicsit megnyugodtam. Sokak örömére, vagy éppen nem örömére, de hogy szerintem emiatt is nehéz tényleg csak a követőket nézni, mert nekem 30-40 ezer követővel is volt több százezres kiugró videóm, ami értelemszerűen nem egy beauty vagy egy egészségügyi szolgáltatás volt, de amit nagyon felkap az algoritmus, az ki tud ugrani, és amúgy az egy nagyon nagy tévhit, hogy akinek sok követője van, az biztos jót fog hozni. Ugyanis például megnézzünk egy szép, szőkehajú, csinos celephölgyet, akinek 40 vagy 80%-ban férfiak a követői, és a fürdőruhás képei miatt, akkor ő hiába fogja kirakni a ránztalanítót, mert nem tudom, Kovács Albert azt sem fogja tudni, hogy a fülére vagy a combjára kenje. Tehát ez egy nagyon nehéz döntés amúgy, és pont múltkor arról beszélgettem a párommal, hogy mennyire nehéz egy ügynökségnek valakit is kiajánlani, mert tényleg nézni kell, miért követik azt az adott illetőt most amiatt, amit mond, vagy amiatt, ahogy kinéz, mondjuk. Tehát, hogy ez brutálisan nehéz a mai világban szerintem, és abszolút nem csak a számokról szól. Viszont ha már számok, és mondtad is, hogy flagship az Instagram, és a TikTok kevésbé, miért hoztad létre a TikTok fiókodat? Hát az valójában tényleg csak unszolásból, magam unszolására, hogy nem lehet olyan, hogy nincs TikTokon, mert nagyon sok tartalom ott pörög, meg nagyobb ilyen beauty megrendelőim, ilyen nagy világcégekre gondolok, ők ott is kérik a tartalmat posztolásra, mert például ott busztolják be, vagy Instagramon busztolják be, tehát amikor TikTokon van egy videóm, ami nem tudom, van 5 millió megtekintés, az ugye busztolja a nagy anyacég, és mivel itt az Z-generáció, meg még az alfa, a kisebbek ott vannak jelenleg, így ott is kell, hogy kimenjen ez a tartalom, de én nagyon nem szeretek, őszinte leszek, TikTokra posztolni, mert annyira mindenes az a közösség, és inkább 80%-ban olyan embereket érek el, akiket nem szeretnék. Ezt a kommentekből látod? Igen, a kommentekből. Tehát, hogy teljesen nonsens dolgokat írnak, miért vagyok itt, ezt miért neki mondom, és akkor így mindig kicsit ki vagyok, és még 10 000-et elég hamar elértem, mert akkor még jobban pörgött az algoritmus. Most már úgy vagyok, hogy keveset posztolok, de ugye a kötelező tartalmakat még kiteszem oda is, vagy amit már alapból elkészítettem, és nincs közel együttműködéshez, tehát nem reklám, de megvan, akkor mondom, kiteszem oda is, valamit néha tényleg nagyon kiugrik, de amúgy meg nem szeretem azt a platformot, mert nagyon az alfa, nagyon sokkal fiatalabbaknál, ez a 10 éves generáció, teljesen más tartalmat fogyasztanak, mint én, vagy pedig ez a szüleim korosztály, ez az 50 plusz, akik tényleg nem tudnak a tartalmaimmal mit kezdeni. Tehát, hogy nagyon nehéz. Úgy egyikkel sem. Például hirdetésnél nekünk ki is kell mindig zárni a 65 pluszosokat, mert annyira össze-vissza nyomkodnak. Igen, én is már sok esetben a cégeknek említettem, hogy a kommentelési lehetőséget létszik kapcsoljátok ki, mert nagyon nehéz ránézni. Igen. Még úgy is, hogy azért a veled való együttműködés során szerintem bármikor, amikor Orsi keresett, vagy mi kerestünk, mindig annyira hamar kaptunk választ, hogy ezt így tényleg köszönjük szépen, hogy ez így nagyon próbálok volt. hamar válaszolni. Nekem órán, telefonon is pittyen az e-mail, és ha tényleg hosszú távú együttműködő partner van, akkor hogy este 11-kor is visszaírok, ha éppen úgy vagyok, hogy lent vagyok még a nappaliban, mert az emeleten nem viszem fel a munkát. Még egy kérdés ezzel kapcsolatban, ha jól láttam, nincs YouTube csatornád. Nincs. Ennek mi az oka? Valójában az az oka, hogy nem érzem jól magam, hogy ilyen nagy videóban látom magam,
Tehát ugye sokáig te nem is jelentél meg? Nagyon sokáig, és ez is egy ilyen védjegyed volt. Igen, az is egy csoda, hogy csak mondtam, és nem láttak, és utána ugye meg kellett jelenni, mert mégis jobban rezonált az, hogy én is kenem magam, és nehogy azt higgyék, hogy valami 60 éves hölgy van ott, vagy nem tudom, hogy tényleg arcot tudjanak kapcsolni ahhoz a hanghoz, meg ugye egyre több ilyen eseményen is megjelentem, és emiatt már fontos volt, hogy na, akkor ez ott ő, mert így néz ki nagyjából, még ha selfie kamerában is veszem fel a legtöbb tartalmat, mert ugye legegyszerűbb tükörre rányomom a telefont, odaragad, felveszem, kenegetem magam, alárakok vagy hangalámondást, vagy zenét, de nekem nagyon nehéz volt kilépni a social médiába, úgymond képpel, mert nekem soha nem volt ehhez önbizalmam, tehát nekem nagyon nagy számban, de az úgy kb. Ennyi. És visszatérve ahhoz, hogy azért nincs YouTube csatornám, mert nem érzem úgy otthon magam ebben. Régebben próbáltam YouTube Shortsba feltölteni videókat, de nagyon nem érzem. És ott is, amikor kitettem valamilyen tartalmat, nagyon ez a 50-60 pluszos korosztály, tehát, hogy úgy nem, egyenlőre még nem vettem rá magam, és nem tudom, hogy így közel a 30-hoz, mert jövőre 30-hoz mennyire jön még majd ebben ihlet, hogy jön-e majd egyáltalán. Igen, ez is kérdés, amúgy mindkét részről. Orsival pont most a beszélgetésünk előtt kávéztunk egyet, és te mondtad azt, hogy vajon meddig lehet ezt az influencer dolgot csinálni, és hogy mi van még ebben benne. Mi azt gondoljuk, hogy ez még nagyon csak az eleje, tehát simán lehet továbbvinni. Itt a magyar piacról mindig el szokták mondani a marketingesek, hogy mi sehol nem tartunk ebben az egész influencer együttműködésben, még akkor is, hogyha sokszor azt érezzük, hogy a nagy influencerekkel már nagyon tele vagyunk, és már semmit nem hiszünk el, amit tényleg ezek a több százezres követőbázissal rendelkező. Pont emiatt kell jól választani, hogy nem az óriásiakat kell, hanem ezt a középkategóriát, és én egyébként hiszek a 20 000-esben is, akinek csak 20 000 követője van, mert ha ő releváns, akkor igenis relevánsul szólítja meg a célközönségét, és ők pedig vevők lesznek arra, amit mondani fog. Ezt kifejezetten ajánljuk egyébként vidéken. Tehát, hogyha egy vidéki orvosról, vidéki rendelőről van szó, akkor igenis lehet nagyon erős egy vidéki influencer, akinek valóban a követőbázisa ott van a környéken, hiszen az lesz a leginkább hiteles az ő számára. És sokszor futottunk meg bele mi is abba, amit pont a Dóri említett, hogy látunk egy nagyon szép számot, de mindig a számok mögé kell gondolni, hogy tényleg a 100 000 követőnek, ha 80% a férfi, akkor az nem lesz jó igenis nekünk, és ebből rengeteg van, és ebbe viszont bele kell tenni a mi részünkről is, illetve orvos részről is szerintem az energiát, hogy megismerje azt, akivel együtt akar dolgozni, meg mi is kellőképpen feltérképezzük már jó előre azt, hogy kit merünk kiajánlani, amit mondod is, mert ez nem egy könnyű feladat. Nem, abszolút nem. Minden elismerésem. És amúgy te, mint influencer, mennyire tervezel? Mármint, hogy ha azt mondom, hogy 5 év múlva hol képzeled el magad, vagy 10 év múlva, ezek ugye a legrosszabb interjú kérdések, de hogy ebben magában az influencer munkakörben, mert akárhogyan is neked ez, ilyen perspektívával számolsz? Vagy megvan mindig ez a bizonytalanság, hogy ki tudja, hogy változik a piac, ki tudja, milyen platform jön, az algoritmus. Tehát mennyire lehet ezt így úgy előre? legtöbben szerintem erről nagyon nehezen beszélnek, vagy amit te is említesz, hogy ez egy szörnyű interjú kérdés, úgymond, de én nagyon szeretek erről beszélni, mert annyira belelátok ebbe az egészbe. Vannak elkapott, elcsépelt válaszok is sok embertől, mondjuk 20-30 évben még annyira van, hogy még 5 házat veszünk, meg hasonló. Azért szerintem annyi nincs. Akkor van, ha tudunk valójában menni azzal a flow-val, hogy mi az igény. Tehát én ugyanarról beszélnék, ugyanarról a nem tudom, niacinamid szérumról 5 éve, hát a kutyát nem érdekelné. Tehát nekem is nagyon változnom kellett így tartalmakban, és tehát most, ami megy, az, hogy én kenem magam valamilyen zenére, megmutatom, hogy mit kenek, és nem mondok egy kutya szót sem, csak zenére kenem magam, és a napi gondolataimat megosztom a videó alatt, és még amilyen együttműködések vannak, amit én jónak tartok, amit én elmerek vállalni, amivel tudok rezonálni, azonosulni, az meg ugye kimegy, de úgy meg most ez a lazább hangvétel megy. Mondjuk 2-3 évvel ezelőtt akkor oda kellett vágni az asztalra, hogy mindenki mit csináljon, mert mindenkinek ez volt az igény, hogy de mondd meg, mikor kenjem, de mondd meg, hogyan, mit csináljak. Tehát szóról szóra az utolsó szőrszálig. Most ez a lazább megy,
meg a Ez drogériás volt az tartalmak. edukáció, most már mindenki mindent tud, most már csak Igen, most már azért kell tudni lehet. egy kicsit szörfözni, hogy megragad a tekintetet, és azt lehet, hogy nem azzal fogom megragadni, ha A4-es oldalnyi szövegben elmondom, hogy de buta vagy, mit csinálsz, vagy hogy hogyan ne legyél buta, és más csinálj. Tehát most ilyen más hullám van szerintem, de én magam részéről mondjuk egy 5-10 évet még ebben látok, mert mindig jönnek új lehetőségek, amivel tudok azonosulni, értelemszerűen más lehetőség lesz akkor, ha majd nem tudom, babát várok, vagy megszülök, vagy a gyermekem óvodás lesz, értelemszerűen nem fogok soha sem egy tipikus lifestyle influencer lenni, mert nem tudnék lifestyle influencer lenni, abszolút nem vagyok ez a típus, aki videóban be tudná mutatni, hogy kitakarít, mondjuk, tehát ez nagyon messze áll tőlem. Imádom a posztipózos videót. Igen, tehát ez szerintem nem menne. Azt is túlzásnak tartom, ha valaki azt mondja, hogy még 20-30 év múlva ebből megy nyugdíjba. Tehát én is a párommal szeretek tervezni mellékvágányokat, tehát így ugye idén kijöttünk a saját márkámmal, mert az is egy mellékvágány, ugye nekem a tartalomgyártásból, reklám szempontjából jön fizetés, úgymond, ha elvállalok valamit, mellette az arcápolási tanácsadásom is folyton folyik, tehát hogy nem csak a reklámok az, ami bevételi forrás, mondjuk, ha csak a személyemet nézem. Tehát ebbe tudatosan fektető és szépen felépítetted. Igen. Dius, segíts, hogy milyen típusú tartalmaink voltak itt. Többségében Reels videókat használt nekünk a Dóri, nagyon szuper eléréseket, meg nézettségeket kaptunk tőle, nagyon aktív volt egyébként a társaság, aki alatta volt, én egészen őszintén meglepődtem, hogy hány komment született egy videó alatt, ami akár kérdés, drukkolás, igen. érdeklődés, mindenféle tartalma, ami ugye nekünk, és nyilván az algoritmusnak is egy szuper dolog volt. Mit használtunk még, Dóri? Hát ugye, amikor megjelent egy Reels videó, ami ugye feedben maradt, tehát nincs az, hogy egy adott idő után eltűnik, akkor sztoriban mindig megosztottam a videót, oda tudtam rakni kérdésdobozt esetleg, mert ugye kérdésekre is válaszoltunk Orsi segítségével, meg ugye a linket is, amin tudnak jelentkezni a landing oldalon. Igen. És ugye most igyekszünk majd egy újabb, hát ez nem is feltétlenül új formátum, de ugye most egy bölcsességfogat is fogsz majd megörökíteni. 2 is kiveszünk. Igen, 2 bölcsességfog húzás lesz, ugyancsak az Orsiéknál, ezt nem Orsi fogja csinálni, hanem a kollega, és itt felvetettük javaslatként, hogy vonjuk be a kollégát, mert szerintem nagyon jól működnek az interjús típusú videók is, hogy nyugodtan jelenjen meg az orvos, hogy lássák, hogy kihez fog menni, mert ugye ebben az esetben Orsi, te kevésbé voltál jelen, csak képként, de szöveggel azért kevésbé voltál jelent a tartalmakban. Egyébként téged zavart volna? Vagy úgy szívesen megjelensz ezekben? Nem is tudom, mit válaszoljak rá. Az exhibicionista énem néha szeretne benne többet szerepelni, de úgy éreztem, hogy ez így pont elég, hogy ott néha a háttérbe valamelyik szép ruhámba. Vagy éppen látszódsz, hogy mégis te matadsz a fogainnál. Így van. De pont ahogy Dórihoz akkor tudtak elkezdeni jobban kapcsolódni, amikor az arcát is megmutatta, biztos, hogy az orvoshoz is jobban tudnak kötődni, hogyha látják az arcát, hallják a hangját. Ezzel kapcsolatban van egyébként tapasztalatod, hogy ezt mennyire szeretik? Meg egyáltalán milyen terjedelembe lehet elmenni, hogy meg kell maradni csak a Reels-hozban, és akkor felvágni mondjuk egy videót több rövidre, vagy lehet akár egy picit hosszabban is egy 5 percben beszélgetni mondjuk az adott szolgáltatóval. Kifejezetten olyan tapasztalatom nincs, hogy mondjuk interjút végeztem volna valakivel az oldalon, és ez kimegy mondjuk ugye videóban. Olyan már csomó alkalommal volt, hogy mondjuk valakivel közös élőnk volt, tehát én elindítottam egy élő adást, meghívtam valakit, és ugye akkor megoszlik a képernyő, és ugye mindketten látszódunk, beszélünk, élőben megy minden, és ugye azt le is lehet menteni az oldalon, és úgy ezt nagyon szeretik, mert ugye ha az ember olyan témát hoz, ami tényleg kapcsolódik az oldalhoz, és tényleg érdekli őket, előtte lehet akár kérdésdobozt is kirakni sztoriba, és akkor azokat a kérdéseket is ugye meg tudjuk válaszolni, tehát ez nagyon jól tud interaktívan működni, és ezt nagyon szeretik amúgy a kapcsolódásokat. Tehát olyan tapasztalatom még nem volt, hogy mondjuk interjúztattam valamilyen szakembert, és mindketten látszódunk. A nagyon hosszú tartalmakat szerintem nem nézik, mert ugye ha nem nézi valaki végig, akkor azt lejjebb sorolja az algoritmus, tehát a max. 1 percbe bele lehet vágni szerintem nagyon sok kérdést, mert ugye mégsem regényeket kell egy orvosnak ugye megválaszolni, tehát én nagyon várom ezt a bölcsességfogas interjús dolgot, és kíváncsi leszek amúgy a tapasztalatokra. Segítünk majd itt is irányított kérdésekkel, meg nagyon szuperek jöttek már a követőittől is. Ugye onnan jött egyáltalán ez az ötlet, és szerintem ez az, ami még kulcsfontosságú a
már a kezdetekkor is, meg folyamatosan is az influencer együttműködésekben, hogy akár az ügynökség, vagy hogyha ezt orvos kezdeményezi, akkor tényleg kövesse az adott influencereket, mert abban nagyon jól lehet táplálkozni. Ugye nálad is a bölcsességfogas dolog onnan jött, hogy kitettél ezzel kapcsolatban egy leírás volt a videómhoz. Igen, ez csak egy videó volt, ahol te kenegettek. Igen, és oda leírásban leírtam, hogy mi vár rám, igen, és ugye a tanácsokat, mit lehet, hogyan, tehát szerintem ez egy nagyon jó téma lesz a videóhoz. Igen, szerintem is. Mindenkit érint az egészség. Igen. Orsi, hogyha mondani kéne 3 dolgot egy olyan orvos kollégádnak, aki még ezzel nem foglalkozott, de morfondírozik a gondolattal, hogy na erre a 3 dologra figyelj, akkor mi lenne az? Hát a már korábban említett önazonosság, mint influencer, mint rendelő részről. Szerintem fontos, hogy legyen személyes kapcsolódás, és elhiszem egyébként, hogy sok esetben ez nehéz a kollégáknak, akik nem feltétlenül napi szinten használják, és itt most nem a Facebookról beszélek, hanem mondjuk az Instagramot vagy a TikTokot, mert egyébként TikTokon én sem vagyok akkora hű, de nagy felhasználó, pedig azt is érzem, hogy ez egy kiaknázatlan terület, és azt is nagyon fontosnak tartom, hogy meghatározott és jól meghatározott céljaink legyenek. Igen, én egyébként még kiegészítem azzal marketing szempontból, hogy legyen aktív közösségi média oldalad. Igen. Mert nálatok is azért is tudott működni, mert hogy magának a rendelőnek is van aktivitása social médiában, és ezáltal a Dóri is tud hivatkozni rá. Igen, ezt említeni is szerettem volna, hogy ez nekem csak ilyen szakmai ártalom, de ha megosztom a videót sztoriban, most függetlenül attól, hogy rakok-e oda linket, de ha nem tudom megjelölni a klinikának az oldalát, az nekem egy akkora hiányérzet, és értelemszerűen lehet, hogy nem annyian kattintanak rá, tehát nem azért fog elmenni fogszabályzós ingyenes nyílt napra, mert van egy oldal, de nekem, mint szakmai szemmel ebben, hogy ebben dolgozom, nekem hiányérzet, hogy nem tudom megjelölni. És amúgy egy példaként, ami nem egészségügy, tegnap kiraktam egy teát, hogy elfogyott, és nagyon jó volt, de csak szlovák és cseh oldala volt a márkának, és én nagyon rosszul éreztem magam, hogy nem tudtam megjelölni, és ez annyira egy ilyen frusztráció bennem, hogy nem tudom oda tenni, hogy rákattintsanak. Ez azért nagyon fontos, amit mondasz, mert ezt sokszor tanítjuk is egyébként az ügyfeleknek, hogy ma már az, hogy kit választok, én mint paciens, mint beteg, az nem csak annyi, hogy én kitől hallottam, hogy ez jó, hanem én hallottam valakitől, hogy ez az orvos jó. És utána nézek. Igen, vagy mondjuk egy Facebook csoportban megkérdezem, hogy kit ajánlanátok, ő ott beírja, szerencsés esetben mondjuk be is linkeli a Facebook oldalát az illető rendelőnek, én megnézem a Facebook oldalt, megnézem a Google véleményeket róla, megnézem a weboldalukat, adott esetben akár Redditen, azt is már most azért úgy elkezdeni, bár ebben a témában még ez kevésbé, azt olvastam, hogy rólad azért Redditen már sokkal több tartalom van. Igen. Tehát, hogy sokkal-sokkal jobban szétnézünk, hogy mit lehet tudni az adott szolgáltatóról, és igen, ehhez hozzátartozik, hogy be tud linkelni az oldalát, és azon az oldalon releváns tartalom legyen, és amit te is mondtál, hogy olyasmi stílusban kommunikáljon az adott rendelő, amivel az influencer is tud azonosulni. Meg még a relevancián túl, hogy up-to-date is legyen. Tehát nagyon sok olyan oldallal is találkozom, most legyen az beauty vagy egészségügy, hogy megvan az Insta oldal, látom, hogy mondjuk a biot azt update-elik, de a legutolsó poszt 2024 február. Azt sem tudom, hogy nyitva vannak-e még elvileg ez alapján, nekem ez egy ilyen fura érzés. De heti egy tartalom, az mondjuk tök jó szerintem. Akkor, ha neked ezt össze kell foglalni, neked mi az a 2 vagy 3 pont, ami ügyfeleinek javasolsz, hogyha influencerrel akarnak együtt dolgozni, akkor mire figyeljenek? Hát én első körben azt említeném, amit már itt szétszettünk, hogy próbáljunk olyan influencer felé nyitni, akinek nagyon egy aktív, őszinte közössége van, de nem minden héten más klinikán jár adott témában, mondjuk fogászat, vagy nem tudom, szemészet, függetlenül attól. A másik pedig az, hogy nem mindig csak a követőszámot nézzék, mert lehet, hogy a 250 000-es influencernek lesznek 10-20-30 000-es megtekintései, figyeljünk a kommentekre, hogy ott miről van szó, mert a teljesen más témában kommentel ott Józsi bácsi a szépségkirálynőnek, nem lesz releváns, és erről tényleg nagyon nehéz nekem beszélni, mert ugye én
én csak belecsöppentem ebbe, és nem vagyok marketing szakember. Mondjuk lehet, hogy sokan azt mondanák, hogy már neki kéne állnom valami hasonlónak, de szerintem nagyon fontos az, hogy jól átvizsgáljuk azt a tartalomgyártót, akivel együtt szeretnénk dolgozni. Uh-huh. Ezért én szakmai oldalról nagyon megértem a kollégákat, tehát sokáig élt az a tévhit, szerintem tévhit, hogy ugye az orvos az érinthetetlen, és a fehér köpeny és minden. Ő ne bohóckodjon, ő ne csináljon vicces TikTok videót, és a többi, és a többi. Nehéz ezt levetkőznünk. Igen. Főleg az idősebb generációnak, de még az én korosztályomnak is azt gondolom. Tehát kell azért, hogy egy kicsit bátrak legyünk, meg tudjuk válogatni a tartalmainkat, mert nem biztos, hogy azt a közönséget szeretnénk megszólítani, aki azon nevet, hogy eljátsszuk, hogy én felpofozom a pácienst, és a többi. Így van. De hogy azért ne legyen túlságosan szakmai sem, mert abban meg a szakma fog belekötni. Meg nem érti a páciens. Igen. Szerintem nagyon fontos az, hogy tehát nem kell bohóckodni egy orvosnak, és ez szerintem nem is elvárás soha a mi részünkről, amikor mi azt mondjuk, hogy mi egészségügyi marketinggel foglalkozunk, de az, hogy ő megjelenjen az oldalon, legyen kint a véleménye adott esetben valamilyen dologról, akár szakmai, akár nem szakmai, de igenis fontos, hogy ő azért, mint ember jelenjen meg azon az oldalon, és ehhez nem kell vicces videókat gyártani, nem kell a magánéletéből rengeteg mindent megosztani, de pont amit az Adó is mondott, hogy igenis a paciens azt szkennel, végig szkennel mindent, amit meg lehet találni az interneten, és ezek nagyon fontos benyomások, amiket viszont ki kell használni ma már. Nagyon szépen köszönöm, szerintem ezek remek záró gondolatok voltak. Bízunk benne, hogy tudtunk is nektek segíteni, és hogyha szeretnétek elindulni ezen az úton, akkor csak bátorítani tudunk mindenkit, hogy vágjatok bele, kövessetek influencereket, és tényleg határozzátok meg azokat a kereteket és azokat a célszámokat, amikben szeretnétek majd együtt dolgozni. Nagyon nehéz manapság a marketing, tényleg hatalmas a verseny, ki kell tudni aktázni minden lehetőséget. Én köszönöm nektek a beszélgetést, és legközelebb újabb témával folytatjuk.